Első labdaérintés, első válogatottság, majdnem óriási gól. Hát, milyen nagy volt? Nagyon örülök neki, bemutatkoztam, tényleg nagy érzelmek kavarognak bennem. Hát, majdnem kis jel sikerült megszereznem az első gólomat is egyből, de nem baj, remélem majd később összejön az is. Mesélj ezekről az érzelmekről. Hát ezek az érzelmek tényleg nem hittem volna egy éve, hogy én most itt a Puskás Erzsébet pályára fogok lépni válogatott mezbe. Tényleg nagyon boldog vagyok. De úgy látszott, hogy annyira élvezed a játékot, cseleket, lövéseket elvállaltad, mint hogyha 50. meccsed lenne. Úgy gondolom, hogy ilyen stadionban mi kell még egy játékosnak, hogy 50 000 ember előtt játszhat, szóval szerintem ez nem kell ennél több, hogy vállaltad mezben, képviselted a hazádat, és 50 000 ember előtt pályára léphessél, szerintem ez minden. Mik voltak a társak reakciói itt most az öltözőben? Nyilván gratuláltak ugye a bemutatkozáshoz, szerintük jó szálltam be, később ugye gólt is szerezhettem volna, nem baj, teszek majd azért, hogy majd az is összejöjjön később. Bekerültél a bolgárok elleni csapatba szerinted ezzel a teljesítménnyel? Nem tudom, megmondom. Te beraktál magad a kezdőbe? Van annyi egóm is önbizalmam, hogy persze, de még kell tennem a hátrálévő 2-3 napban, hogy ott is lehetőséget kapjak. Milyen a magyar válogatottban játszani? Nagyon jó, tényleg. Álmodni nem volna, hogy ilyen érzés tényleg. Életemben nem játszottam még 50 000 ember előtt, szóval tényleg ez egy örök emlék. Milyen volt az ellenfél? Milyen volt a csapatjáték? Te hogy láttad? Meglepően jól játszottak az észtek, azt mondom. Azért nem elrugdalták a labdát, hanem próbálták megjátszani. Helyzetbe is tudtak kerülni, agresszívek voltak. Ma egy gól döntött, örülünk ennek az 1-0-nak, ugye Marco Rossinak az 50. mérkőzését győzelmet tudtuk megünnepelni, és készülünk hétfőre. Mit kért tőled, amikor odahívtak a kispadhoz? Azt kérte tőlem, induljak be a területekbe, és próbáljak lőni. És gólt szereztem. De az most sajnos nem sikerült. Mi hiányzott egyébként hozzá? Amikor már megkaptad a labdát, hogy volt ez az akció? Gondoltad, hogy lövés lesz belőle? Vagy azzal a szándékkal indultál meg? Egyértelmű ott van az egy-egy járt a fejemben, hogy valahogy próbáljam ellőni, eltekerni. Sikerült is, de sajnos nem született gól belőle.